A három fenyőfa. Három fenyőfa állt egy dombtetőn. A legnagyobbik fa szép és egyenes volt. Erős, messze nyúló ágai voltak. A kisebbik fenyő nem volt olyan terebélyes. De napról napra fejlődött és növekedett. A harmadik fenyő azonban igazán nagyon kicsi volt. Vékony törzsű és egészen alacsony. Bárcsak olyan nagy és erős lennék, mint a legnagyobb fenyő. Sóhajtotta ez a kicsike fa. Nagyon hideg tél volt ebben az esztendőben. A földet belepte a hó. Karácsony közeledett. Bárcsak eljönne értem télapó, és elvinne karácsonyfának. Sóhajtotta a legnagyobb fenyő. Bárcsak engem vinne, mondta a kisebbik fenyő. Bárcsak engem választana, kívánta a harmadik fácska. Egy napon fázós kismadár jött, szögdécselve feléjük. Megsérült a szárnya, és ezért nem tudott repülni. Kérlek, legnagyobb fenyő, itt maradhatnék az ágaid közt? Szólította meg félénken a kismadár a fát. Nem lehet, mondta a legnagyobb fenyő. Nem használhatok madarakat az ágaim közt, mert éppen karácsonyfának készülök. Pedig úgy fázom, panaszolta a kismadár. A legnagyobb fenyő azonban nem is válaszolt. Így hát a törött szárnyú kismadár odébb ugrált a kisebbik fenyőfához. Kedves kisebbik fenyő, megengednéd, hogy itt maradjak az ágaid közt? Kérdezte. Nem, felelte a kisebbik fenyő. Nem ringathatok semmiféle madarat az ágaim között, mert hát ha éppen most vinne el valaki karácsonyfának. Ekkor szegény didergő kismadár tovább ugrált a harmadik fácskához. Drága kicsi fenyő, itt maradhatnék az ágaid között? Kérdezte. Hogy nem maradhatnál, kismadár? Felelte a harmadik fácska. Búj csak egészen hozzám, majd én felmelegítelek, amennyire csak tőlem telik. A kismadár felugrott a harmadik fácska ágai közé, ott nyomban el is aludt. Hosszú idő múlva a harmadik fácska édes, halk csengettyű szót hallott. A hangok egyre közeledtek, már egészen ott hallatszottak a dombon. Elhagyták a legnagyobb fenyőt, elhaladtak a kisebbik fenyő előtt is, de amikor a harmadik fácska elé értek, elhallgattak. Mind a három fácska látta az apró csengettyüket. Egy rénszarvas húzta, szép kicsi szánkon csüngtek, amelyből most kiszállott az utasa. Télapó vagyok, mondta. Karácsonyfát keresek, egy nagyon kedves kicsi gyermek számára. Vigyél engem, kiáltotta a legnagyobb fenyő. Engem vigyél, ágaskodott a kisebbik fenyő. A harmadik fácska azonban meg sem szólalt. Te nem szeretnél jönni? Kérdezte tőle a télapó. Dehogy nem, nagyon szeretnék, felelte a harmadik fácska. De hát itt kell maradnom, hogy vigyázzak erre a beteg kismadára. Éppen elaludt, mondta a kicsike fa. Erre télapó, te vagy a legszebb fácska a világon. Téged viszlek magammal. Azzal gyöngéden kiemelte őt a földből, olyan óvatosan, hogy az ágai közt megbúvó kismadár fel sem ébredt. Aztán szánkójába állította a csöpfenyőt a kismadárkával együtt, majd maga is beült mögéjük. És a kicsi szánkó ezüstös csengettyű szóval tovasuhant velük a karácsonyi havon.